Az Általános Egészségügyi Ellátóközpont írta ki azt a pályázatot, amelyen több mint 366 millió forintot nyert a Bács-Kiskun megyei kórház integrált intézményi projektek megvalósítására. Az elmúlt időszakban megvalósult fejlesztéseket csütörtökön délután mutatta be a kórház vezetése. A sajtótájékoztatón elsőként dr. Svébis Mihály főigazgató foglalta össze, milyen beruházások történtek a sikeres pályázatnak köszönhetően. Ezek közül talán a legfontosabb az intenzív osztály új részlegének kialakítása volt. Intenzív osztályunk, ez már évek volt a köztudott, hogy túlterhelt. Ennek enyhítéseként mintegy 110 millió forintból hozták létre a kórház intermediér intenzív ellátóegységét. A pályázati támogatásnak köszönhetően a volt kardiológiai intenzív őrzőjében egy új intenzív részleget tudtak felszerelni 7 multifunkcionális ággyal, lélegeztetőgéppel, infúziós pumpákkal, monitorokkal. Intézményünk, illetve osztályunk hivatott az egész megyében a legsúlyosabb állapotú betegek ellátására. Dr. Fülep Zoltán, a központi anesteziológiai és intenzív terápiás osztály osztályvezető főorvosa elmondta, hogy az új részlegre kerülnek azok a súlyos betegek, akiknek az életét sikerült az intenzíven megmenteniük. Itt pedig a felépülésükre nyílik lehetőség. Egy napos, nyitott korteremben alakították ki az új intermediár részleget, így a pácienseik közérzete, hangulata is gyorsan javul. Szintén a sikeres pályázat tette lehetővé a kecskeméti központi sterilizáló fejlesztését, mintegy 123 millió forintból. Új mosogatógépeket, fertőtlenítőgépeket, autóklávokat vásárolhattak, és új csomagolórendszert alakíthattak ki. Emellett növelhették a műtéti tálcák számát is. Ugyancsak ebből a támogatási összegből szereztek be sugárterápiás páciens rögzítő rendszereket az onkoradiológiai központ számára, és ebből a forrásból valósult meg a nyáron átadott 75 új parkolóhely a kórház tartalék területén, mintegy 108 millió forintból. Dr. Svébis Mihály a sajtótájékoztatón jelentette be, hogy az önkormányzattól kapott 8 millió forintból 23 új parkolót alakítottak ki. Ezek egy része már elkészült, néhány héten belül a többinél is befejeződnek a munkálatok. Dr. Zombor Gábor országgyűlési képviselő a sajtótájékoztatón kiemelte, hogy a kórház történetének legnagyobb fejlesztési ciklusa zajlik jelenleg. Ez azért is nagyon fontos, mert láthatjuk, az új kórházi szárny megépítése után is nagyszabású beruházások valósulhatnak meg. Ha megnézzük, hogy a pólus program közel 12 milliárd forintja után mennyi fejlesztés érkezett és valósult meg a kórházban, ez is már meghaladja a 8 milliárd forintot, ami egy óriási összeg, amellett, hogy ugye egy komplett, mondhatni új kórház épült ide a Nyíri úti telephelyre. Dr. Zombor Gábor gratulált a fejlesztésekhez a kórház szakmai vezetésének és menedzsmentjének is, biztosította őket arról, hogy továbbra is számíthatnak támogatására.